Sziasztok! Erika vagyok, és ma szerveremutatóval jöttem egy új szerveremutatóval. Először vagyok fenn a szerverem. Na, de nézzük is, hát akkor mik is vannak itt. Ugye, ha erre itt be kell egészen, regisztrálj ezt a jelszó. És hát most körül is nézzük most itt. Nem is nézzük, hány pénzünk van. Hoppá, rosszul. Bocsánat. 10 most nem szórakozik. Én ezek bánatomból pénzt. Jó, én már kimentem a boltba, szóval... Komandó, Timedál. Na, nézzünk be ide, ki is tudok jönni? Ki is tudok jönni. Aha, Enderman Spawn, figyelj. És van abban a durva. Én is szedjünk cuccokat, azt... Körülnézek Spawnon. Mert nekem ez nagyon érdekes. Né. Itt ma itt egy disznó. Most kaptam egy hús. Dick meghal, Dick ma kell kaja, Dick ma. Nem Dick ma, nem tudom hányadik videómat, és még mindig nem raktam fel hányat. Hú. Idegesítő, hogy folyamatosan hallgatok videókat, és azok közül semmelyiket nem tudom felrakni. Csak az egyiket. Ez idegesítő, és ez nem... Én nem akarok unatkozni, úgyhogy nincs videó. És én videóval élem el az életem. Hát gyere már ide, nem meneküljél, jobb túl esni rajta. Visszagyűlünk én még ide, vissza. El kell mennem sajnos. Elmegyünk fatelépre, meg ilyenek. Mi? Én is tag vagyok. Tag vagyok. Most. Itt végig kellene értesztem? Szabályok. Jó, mondjuk a szabályokhoz. Ez mi a tököm? Még húst, ne éhezek. Jó, engem nem választom, gondoltam. Én mindig kimaradok. Kígyek a bounton. Minek lesz? Igen, minek? Nincs. Kaptam egy nincset. Egy incs nem akar kidobolni. Kicsor. Incs. De még ide se tudom rakni. Hát gondolkozzál el, te öreg. Jó van. Legyalogolunk. Eddig tart még? Na. Mindenki ideért incsál, csak én nem értem be. Nem tudom, mi van abban az incsben. De én nem incsbe akartam ülni, én ezt a frés táblát akartam ülni. De valami nincs-e. Úristen, incs! Úristen, utolérte az invázió, nem tudom milyen invázió. Incs tulaj, igen, azt a jó. De én is akarok adni lenni. Incs. Szerintem meg beszart. Nem lehet adni ezt a feljelentkezés. Vállalás van. Sztrájkolunk, hát keresünk normálisnak, mert van. Komolyan mama, hát incs. Per warp. Az adminhoz, akadálypálya, aréna, bolzi, bánya, enchant, erdő, fatelep. Ó, megyünk fatelepre. Fatelep. Feltörték a szumót.
Feltörték a cumót. Nincs már ez mi? Hát már! Nincs. Hát nincs! Komolyan már nincs! Jó van, aztán már incs, még mi a... Incs, aztán szólok már incs. Azt hittem... Micsi... Köszönöm. Kit... Tos... No, igen, köszönöm. Már hát ez már valami haladás. Menjünk a fatelepre. És incs. Puntika. Na, most kicsit unalmas volt ez már. Nem dumáltam, mert huntikáknak kell kicsit meglódítani. Kikikálték, hogy látszik. Örültem is ennek. Na, örülök, hogy van fatelep, örülök, hogy van mindenem. És láttátok, őriztek! Azért durva. Ja, ajánlatos ez a szerver, már megnézem, mi a címe. Mi a címe a szervernek? Úristen, vagyok. Jó, nem tudom, most nem fogok előzni. Jó, a következő részben találkozunk, cső!